ezt a bambuszvaktagságot, ezt nézd meg. Én még ilyen vastag bambuszt nem láttam. Masszív, nagyon masszív. És nagyok. És üreges. Hatalmasak. De jól néz ki, nem? Talán egyhetesek lehetnek, kb. Egy hét. Valami ilyesmi. Ma egy másik útvonalra indultunk el. Igazából nem tudjuk, hogy jó-e vagy nem, mert eddig a tegnapi az jó volt. Ugye egy ösvényen, egy völgyben haladtunk végig, de most ez az útvonal, ahogy látjátok, egyelőre aszfalton megy. Mondjuk a táj az elég erős, azzal nincsen baj, de jó lenne ilyen trekking útvonal. Nagyjából egy olyan 8-9 kilométer áll előttünk. Most van reggel 8 óra 20, kb. 8-kor indultunk. Úgyhogy nagyjából egy olyan 2-3 óra, mert lesz benne föllemenetel. Én meg még a sérülésem után még egy kicsit küzdök a levegővel, meg a kondival. Úgyhogy, ja. Mi ez a növény, akkor kommentbe írja meg nekem, legyen szíves. Ma már nem is kell, közben jött egy helyi néni, és megtudtuk, hogy articsóka. Artichoke. From Italy. Italy. Yeah. So, how many days? Just 3 days. 3 days? Yeah. Today is second day. Sorry? Today, úgyhogy Yeah, it's the second day. mindig hozzánk akarnak csapódni, sajnos kellemetlen. Ugye, hogy jönnek velünk, megkérdezik, hogy milyen neved, meg hol laksz, körülbelül ennyi, de az út egyértelmű, de mondjuk, hogy ők a vezetők. És hát ugye pénzt szeretnének, hogy guide-olnak úgymond, és hogy akkor vegyél valamit tőlük. Tegnap, és nagyon, nagyon nehéz. Persze szomorú, mert tudom, ők ebből élnek, de mi ugye saját utunkat szeretnénk járni, nem akarunk guide-ot. Úgyhogy, és akkor el kell küldenünk őket, mert tegnap láttunk ugye több turistánál, ugye mentek, és akkor vették el, illetve nem vették el, csak ugye, hogy akkor vettek ezt, azt, és nagyjából ilyen, nem nagy összegről beszélünk, tehát ilyen 1000 forint körülbelül, így amit így adni kell nekik. De itt nem ez a lényeg. Itt is articsóka van, ugye az előző helyeken pont azt beszéltük, hogy ott nem láttunk semmi ilyesmit, úgyhogy lehet, hogy itt a klíma egy kicsit más, nem tudom pontosan, vagy itt a vidéknek a föld más, de itt több helyen láttunk. Your mistake. So, kicsit elkeveredtünk. Thanks to Giorgio. He's the charge for the navigation. Tehát ő felel hogy merre menjünk a térkép olvasásra. És akkor... The little mistake, it was like 500 meters up. So... $200. Okay. Okay, maybe 3. We changed the middle. Okay, anyway. Most éppen arra szólunk fölfele. Mindenhol articsóka van. Na majd. Jaj! Oh, it's hit by a car or something. It's not for you, Fede. Csak láttunk egy kis csirkebabát, nem akartuk fölvenni. Éppen valószínűleg elütötte valami. Rengeteg csirke van. Nagyon sok mini most kelhettek ki mindenféle korból. Úgyhogy cukkerek.
No. You sure? Can I see? Okay. Just to be sure. Yeah? You control him, yeah? She's the controller. She's our boss. We follow her. Mármint, hogy bocsánat, ő a főnök, és mi követjük, nagyon érti a dolgát. Some banana would be... Mindenütt víz. Mindenütt víz. Elképesztően sok vízük van. Az is megfigyelhető egyébként, hogy az építészet is teljesen más itt északon, mint mondjuk Közép- vagy Dél-Vietnámban. Hát jó, amennyiben ezt nevezhetjük építészetnek. Tehát ugye látjátok ezeket az épületeket, hogy nagy szegénység van, és tehát ők így nyomják. Ami nálunk mondjuk egy fészer, az sajnos nekik itt ez a valóság. Viszont vízgondjuk nincs. Egy dolog, ami hogy a vízzel nem nincs problémájuk, hogy nincs mit inni, vagy nincs mivel locsolni, ilyen gond itt nincs. Mindenütt óriás kakasok. Nézzétek annak a kakasnak a méretét. It's a huge one. Elképesztő mérete van. Hát a rizsteraszokban ott kacsákúszkálnak. Egy csoda. Egy csoda a környék. Così. Poi fai così. Éppen megbeszélik az útvonalat, mert egy kicsit Poi fai così. nem egyértelmű, hogy merre menjünk. Érdemes hallgatni. Lo vedi? Io penso che sia un idioma. Posso dire la mia. Andata qui e nel ritorno. Al ritorno cosa che si vuole prendere Grab da là, no? Appunto al massimo si prende Grab e si va all'abbazia a vederla. Ma perché? Perché poi passi su queste strade qua. Ma non è vero! Come fai a saperlo? Me lo vedo con i miei occhi. Ma cosa vedi con i tuoi occhi? Yeah, you go, yeah. Joe, she want to jump in front of me and try to stop. Oh, okay, you're gonna go first. Now you look our You can go first. You are our leader. Olyan pici lány, és úgy megy, mint a gyík. Mindig rohan előttünk kb. 50 méterrel. Rá kell szólni, hogy egy kicsit lassítson. Italian mentality, há? Mi most itt bekommandoztunk a susnyásba, ugye? Ez olyan, mint nem tudjuk, valami földnél ott gyűjtögetnek valamit, és nekünk az a terv, mert ugye az út az arra vezetett volna körbe föl, és a tervünk az, hogy itt mi ezt levágjuk, mint egy shortcut, és oda megyünk, mert ott van valami régi abbey, ilyen kolostorszerűség, vagy nem is tudom, amit szeretnénk megnézni, de hát majd mindjárt kiderül. Like a small expedition.
so hard. And she's very large. Egy egész nap, nézzétek meg mekkora valamit hordoz a vállán, és ő egész nap fölle ezen a terepen. Elképesztő kemények ezek az emberek. Ja, és mellette magas páratartalom, magas tengerszint feletti magasság, és meleg. Look up, Harry! Yes, strawberry. You think are the? I don't know, no, it looks like different. I think they are not that one. No. I don't know. I'm not brave enough to eat, maybe... Yeah, because there are some fruits that are very similar to strawberries but are not. Okay, look. It seems different. But maybe it's just because it's It's small. I don't know. Hát ez eléggé durva. Nem tudom mennyire legális. Ugye hát itt valószínűleg valaki földjén garázdálkodunk. De hát reméljük, hogy kapával nem fognak elzavarni. Okay. The right way. Fred, give me a hand, please. yeah. Nice Italian companion. Look, we did a nice way. You see, onnan jöttünk a főútról, itt végig át, de még, hát most már more than a half down, felén túl vagyunk, szerintem. Giorgio, please. Yeah. Thank you. I'll take it. Nem biztos, hogy hordozózódással ez jó ötlet, de most éppen ez van. We are almost done, guys. Almost done. Yeah. I'm here. Yeah. Oh, careful. Come on. Careful with it. Yeah, we can go that way, smaller, Yeah. the gap. Oh yeah. Now we can go here. Almost there. Yeah. Majdnem ott vagyunk. Szokásos szemétégetés. Nagyon gyakori Dél-Kelet-Ázsiában, sajnos. It looks more difficult than it was, yeah? Now, yeah. But we cannot go back. There is no option. Oh, that direction, Fede. És az ember, aki itt dolgozott, az eltűnt. Úgyhogy még szerencsénk is volt. Nem kellett összetűzésbe keveredni a helyiekkel. Na most már fölértünk. Szuper! Woo! Yeah! Oh.
Look at that! Onnan jöttünk. Tudjátok, mint arról jöttem, arra megyek. And this is the Abbey. És igazából ezért jöttünk, hogy ezt megnézzük. Ezt az 1942-ben semmisült meg, nagy valószínűsége a háború alatt. Szóval 1942-ben épült, és utána pusztult el. Nem tudni milyen okból. De nagyon érdekes ez a vörös, olyan, mint valamilyen gomba lenne. Azt a... Fú, ez nagyon komolyan néz ki. Jó, thank you. Look at that. Wow. Come la cultura del bestiame, la produzione di formato l'abbandono. La loro fase di rapporto nel 45 causa dell'instabilità Ez elég durván néz ki. Ez tök filmes. Soha nem láttam ilyet. Hello. Kis helyszín volt, tehát ami a lényeg, hogy 5 szerzetes nő építette ezt 1942-ben a háború alatt, meditáció, helyieknek egy kicsit a segítésére, oktatására, és 45-ben a háború után kényszerítették őket, hogy el kell menniük. És amikor ők elmentek innen, utána össze is dőlt. Volt valamilyen természeti katasztrófa, és megsemmisült az épület jelentős része, és most így, ahogy látjuk, ennyi marad belőle. És ezt megtartották így emlékül. Baromi érdekes.
Amazing. Olyan szépek. Yes, I think the green one is the male. They're beautiful. És ezeket is meg lehet figyelni mindenhol. Ilyen kis állványon a növények. Nem tudom miért. Hú. Meleg van. És szinte megyünk fölfele mindig. Kemény a sztori. Mondták, hogy gyere a hegyekbe, majd hűvös lesz. Este esetleg igen, de ugyanúgy meleg van. Jó, nem annyira, mint Dél-Vietnámban mondjuk, de itt a napon elég kemény. Egy érdekes dolog történt. Itt megálltunk pihenni, ott az árnyékba egy kicsit. Nem akartam forgatni. Oda jött hozzánk egy helyi hölgy. Fedének adott egy ilyen valamit, meg egy ilyen sapkát, és azt mondta, hogy no money, no money. Korábban ugye mindenki jött és mindenféle dolgokat el akart nekünk adni, mert ezek ugye kézzel készült dolgok. Láttuk, ahogy csinálják. És azt mondja, hogy no money, no money. És olyan fura érzés, hogy most akkor mit csináljunk. Ha pénzt adunk ennek ellenére, ugye akkor fél, hogy megbántjuk. Na mindegy, úgyhogy ez ilyen nagyon... Hát... Igen, nem tudom, mit mondjak erre. Aki valaki bármit gondol, kommentben legyen szíves, írja meg, hogy ilyenkor mi a helyes út. Most itt is lehet hallani ezt a vietnámi kabócát. Képesek 100 decibel tartományba, mint egy motorkerékpár. Ugye itt is minél melegebb, minél párásabb az idő, annál hangosabban muzsikálnak. Rengeteg baracka van mindenhol, de sajnos ugye itt még a nyár eleje van, ezért hát sajnos nem tudunk barackozni, ugye látszik, hogy tele van kis barackkal. Augusztus körül, illetve nem tudom, hogy pontosan hogy van a nyár vége, április, május, nem inkább ilyen június-július körül már lehetne csemegészni, de most nem. Megyünk felfele még mindig, de most már nincs sok, kb. 2 kilométerre a végéig, és aztán meg vagyunk ezzel az úttal is, de nagyon érdekes itt a... Ugye nem ez a kirakat van, hanem ez az igazi vidéki élet. Ez nagyon jól néz ki. Egy kis vidéki csendélet, ahogy mindenhol tyúkok, de annyiféle színben vannak, nagyon cukkerek. És nézzétek meg, hát nem hiszem el, megyünk lefele. We're going down. So happy. Look the buffalo in the... Oh, they're having a water. spa. Yeah. It's a buffalo spa. A táj az tényleg gyönyörű. The landscape is amazing, isn't it? There's buffaloes, the people working. They have a mud bath. Sárfürdőt vesznek.
ez egy teljesen más tájképet mutat, mint korábban. Olyan kis érdekes helyszín, csak azért akarom mutatni ezt is. Barna sziklák, nagyon érdekes. Ja, nagyon változatos. Szuper. Szuper. És itt is ugyanazok a növények, különböző állványokon és tálakon. Nem tudom, miért nem a földben vannak. Lehet, hogy így jobban éri a nap. Nem tudom, milyenféle növények, hogy virág, vagy valamilyen gyümölcs, vagy ezt látjátok, sok helyen tapasztalni ezeket. És nem értem. Today. Now, most látjuk. Virág, olyas, mint az orchidea. Egyébként nincs illata, orchideáknak sincs általában. Tehát ők virágot csinálnak ebből. De miért kell ennyi? Elgondolkodtató. Ha valaki tudja, a kommentbe legyen szíves, írja meg nekem. Köszönöm. Ugye ez a water, ez a víztank, ez megtalálható mindenhol, egész Vietnámban, minden tetőn. Sok helyen ugye a melegvizet szerintem így csinálják. Ugye ott látszik, ahogy a víz rá van kapcsolva, és töltik meg a tartályt. Árulják, ugye ott is látszik, mindenhol van. Hát más. Más világ, más kultúra. I'm able to do a lot of things. I needed the paper. You know? Fokhagyma. Érzem az illatát. Garlic. Oh, it's garlic. Garlic, yeah. Like in a Western movie. Yeah. You know, in the cowboy film. Yeah. So nice. Yeah. Kis barackfa. Ja, mert azért, mert ugye ez a training, ugye úgy hívják, hogy tréningelik a fát, hogy így nőjön. Ugye azért a fém drót, mint egyfajta vezető. Igen. Look at Giorgio, the electricity wire. A téket itt az út fölött? Ez így jó nekik. Ezt nem értem, hogy tehát ez a villanyvezeték dolog, ez, hogy ezt így teszik. Ez egész Ázsiában jelen van ez a jelenség. Nem tudom. Hát, megérkeztünk az úti célunkhoz, ahogy látjátok. A őszi barackon milyen érdekes moha van mindenhol. Nem olyan, mint nálunk. Héjat szárítanak. Egy nagyon érdekes helyen fogyasztottuk el a kis banh mi szendvicsünket. Egy ilyen kis boltba, itt vettünk üdítőt, és ilyen kis kényelmes kis székeken itt leültünk a City Centerben. Aztán majd innen megyünk tovább, mert nagyjából ez a végállomásunk, aztán meglátjuk, próbálunk valami transportációt szerezni, hogy visszakerüljünk a szállásra, még ez lesz egy kicsit érdekes, innen a senki földjéről visszakerülni, de meglátjuk.
Egy érdekes helyszínre keveredtünk, ahogy látjátok. Úszó szedben vagyok. Itt egy úgynevezett gyógyfürdő van. Itt melegítik a vizet, ahogy lehet látni. Azokból a növényekből és egyéb növényekből valamilyen gyógyvíz lesz. És ezekbe a dézsákba fogunk fürdeni. Nagyon jó fájdalom és gyulladás csökkentő hatása van a fürdőnek. Úgyhogy most ezt fogjuk kipróbálni. Szóval elő van nekünk készítve ez a 3 kis dézsa. Ilyen szobában. Itt fogjuk nyomni ezt most. Azt mondják, hogy 30 minőt. És ami érdekes, hogy megpróbáltuk megkérdezni, hogy ugye milyen növényeket használtak bele. Itt láthatóak, de hogy mik ezek, azt nem tudom. Viszont ő nem beszél vietnámiul se, úgyhogy a fordítóprogramunk nem ért semmit. Csak ezt a Dao dialektust. Ugye itt Észak-Vietnámban beszélte a lány. Úgyhogy igazából nem tudjuk, de nem is igazából fontos, hogy mi van benne. A lényeg a hatás, remélhetőleg meglátjuk. Az tűzforró, ahogy látszik rajtam. Nagyon vörös-piros vagyok, de tehát így becsücselsz. And it's really crazy. I never heard about this kind of bath. Bocsánat, csak mindig összezavarodok. Szóval soha nem hallottam még erről a fürdőfajtáról. Tele gyöngyövénnyel, forró víz, kb. Azt mondják 30-40 percet maradjunk, és utána nem kell zuhanyozni, hanem hagyjuk, hogy a pólusokon keresztül ez a víz még felszívódjon, és akkor elég, hogyha majd este zuhanyozunk. De a víz tűzforró, mindenki hideg vízzel hűti a fejét. Igen, ott a csapból hideg víz folyik, és akkor ott lehet az ember búráját egy kicsit hűteni, mert elképesztően forró a víz. Yeah. De nagyon komoly érzés. Meg ilyen dézsába is örültem még, úgyhogy... És mennyi volt? 150 000 helyi pénz, vagyis nagyságrend szerint ilyen 2000 forint. Tehát ez igazán megéri ezt a... Hát végeztünk a fürdővel, meg magunkkal. A hosszú gyalogolás után a nagy melegbe ez a forró fürdő teljesen kivette a maradék erőnket is, úgyhogy megrendeltük a taxit, és megyünk vissza hotelba aludni. Ez volt ez a videó, ennyi volt. Viszlát a következőben. Sziasztok!